Most van a nap lemenőve. Azt beszélik, hogy aznap hajnalban, amikor a kis Pista megszületett a cigányfertájon, egy daloló tündér szállt el a szegedi felsőváros felett. Akik látták, váltig állítják, hogy az újszülött szeme épp oly kéken csillogott, mint a tündéré. Hogy igaz-e a szóbeszéd, nem tudhatjuk. Az viszont bizonyos, hogy Pistát kezdettől fogva csak a muzsika érdekelte. Újjai boszorkányos ügyességgel jártak a hegedűn, és már gyerekként saját szerzeményű nótáit játszotta. A rokonoktól kitanulta a vályogvetés mesterségét, s azzal kereste a kenyerét, de 15 évesen megalapította első bandáját. A környékbeli tanyavilágban zenéltek ételért, borért cserébe. A banda egyik este Jó Ferenc Viktor mester tanyáján muzsikált, miközben a gazda festegetett. Pista mozdulataival, szeme villanásával vezényelte társait. Ahogy húzták a keservest, Pista egy 13 éves forma lányra lett figyelmes, aki a szőlőlugas alól áhítatosan figyelte. Mintha villám csapott volna belé. Első látásra beleszeretett a Viktor gyönyörűséges lányába. 3 év múltán a fiú vette a bátorságot, hogy megkérje Ilonka kezét. A lánykérőben nem más, mint Daróczi Pál, pusztai kapitány, a betyárvilág csendbiztosa kísérte. Mikor a csendbiztos előadta, mi áradban vannak, Jó Ferenc szörnyű haragra gerjedt. Csak nem gondolja, kapitány uram, hogy egy jött-ment muzsikusnak adom a lányom? Azzal elzavarta mindkettőjüket. Daróczi Pál vakarta a fejét, de a tenyere is igencsak viszketett. Számtalan zsivány kezére bilincsettett már, ez a bogaras Viktor pedig úgy bánt vele, mint egy kisinassal. Ilonka utánuk szaladt, és egy piros rózsát nyújtott át Pistának, aki rögtön gombjukába tűzte. A legény hegedűje a következő napokban különösen keservesen szólt, de közben hajtotta a vére, és egyre azon törte a fejét, hogyan szöktethetné meg a leányzót. Két sikertelen kísérlet után harmadszorra sikerült. A kisteleki templomban vezette oltár elé kedvesét. Aztán eltelt sok-sok esztendő. Pista feje is deres lett. Hely, de rég volt, amikor Ilonka utánam szökött. Sóhajtott nagyot, ahogyan végig sétált a királydinnyi és homokbuckák között, kezével megcirógatta az árvalányhajat és a szamárkenyér leveleit. Az idős prímás feltűrt ingújban, kalappal a fején járkált saját szőlőjének határában. Nem messze állt tornyos kis háza. Csúcsán bádogzászló, rajta a DP monogram hirdette gazdáját, Dankó Pistát. A zászló megnyikordult, ahogy a pusztai szél játszott vele. Aztán a szél leszökött a toronyból, végig símított a muzsikus homlokán, majd megcirógatta az árvalányhajat és a szamárkenyér leveleit. Távolban a csengődi templom figyelte az idős férfi lépteit. Nem sokára egy szolgáló lány jött sietve a buckák között. Mester úr, nincs valamire szüksége? De jó, hogy jöttél, aranyom, terült fel az öreg. Otthon felejtettem a hegedűmet. Kérlek, szaladj és hozd ide. Szaladt is a leányka nyomban. Pista közben ledőlt az egyik buckára, s a lemenő nap aranyfényébe öltözött pusztában gyönyörködött. Feje felett az akácfán vadgalambúgott, a fűben tücskök ciripeltek. Míg nézte a lemenő napot és hallgatta a zsongító hangokat, egy álny suhant el a szeme előtt. Elmosolyodott. Hát, megjöttél. Köszöntötte. Már vártalak. Mit hoztál? A tünemény a vörösen izzó napkorongra mutatott.
Ebben a pillanatban érkezett vissza a kis cseléd a hegedűvel. Jól van, mester úr? Nézett aggodalmasan az öregre. Semmi baj, aranyom. Menj csak nyugodtan. Én még maradok egy kicsit. Ahogy a leány elbúcsúzott, Pista ismét a tüneményre emelte kék szemét. Hiába az elmúlt esztendők, fényét nem tombította el a sok szarkaláb. Most is úgy csillogott, mint annak idején a cigány fertájon, amikor megszületett. A tünemény az öreget nézte, aki lassan kezébe vette a hegedűt. Várt egy kicsit, aztán megpendítette. Most van a nap lemenőbe, kimegyek a temetőbe. Dúdolta, s közben lágyan pengette a hegedű húrjait. A prímás szeméből kicsordult a könyv. Nem jössz többet, ugye? Kérdezte az öreg homályos tekintettel. A tünemény nemet intett, mire az öreg megadóan bólintott. Hát, akkor Isten veled, mondta szomorú mosollyal. És köszönök minden nótát. A tündér felröppent, szárnyán átsütött a vöröslő fény. Mire eltűnt a láthatáron, a nap is lebukott.